Sziasztok! Még mielőtt valaki azt gondolná, hogy valamiféle nyelvész professzornak képzelem magam, elmondom, nem erről van szó, egyszerűen csak nem vagyok süket és hallom, hogy beszélnek nem csak az utcán, de még a médiában is. Akik még néztek tévét és hallgattak rádiót annak idején a szociban, a szociálban, a rendszerváltás előtt, azok még emlékezhetnek rá, hogy azokban az időkben nyelvfejességi hibát hallani a riporterektől vagy a bemondóktól szó szerint lehetetlen volt. A KMK idejében még nem rúgtak ki senkit sehonnan, így ha ilyetén bűnt követett volna el annak idején valaki az említett szférából, úgy azonnal visszaminősítették volna a delikvenst, és onnantól kezdve évekig csak portázs vagy takarítóként engedhette volna a napjait a vállalatnál, de ilyen nem történt, mert hibátlanul beszéltek. Senki nem bakizhatott, se a felolvasást végző bemondó, se az, aki a szöveget előre megírta neki. Nem úgy, mint ma. Komolyan mondom, nagyon úgy néz ki a dolog, mintha a mai világban direkt valami felvételi követelmény lenne hülyeség beszélése. Akár tévé, akár rádió műsorról van szó. Ha valaki egy kicsit is otthon van a nyelvtanban, az hallhatja, hogy óránként átlagosan 5-6 alkalommal hangzik el valami égbe kiáltó baromság. Mint hogyha nemzet direkt, tudatos, szándékos, módszeres lebutatása zajlana. Így persze ennek fényében azon sem kell csodálkozni, hogy az utca embere is folyamatosan nem képes úgy használni a saját anyanyelvét, ahogyan az helyes lenne. A nap mint nap hallható nyelvfejességi hibákkal legalább 10 A4-es oldalt lehetne teleírni 12-es betűmérettel. Úgyhogy most tényleg csak a 4 leggyakrabban előforduló sületlenséget fogom megemlíteni, hát ha lesznek néhányan, akik megfogadják a korrekciót, és így megúszhatják a későbbiekben a hozzáértőktől való megmosolygást. Tehát az első, a közt és között. Mit jelent ez a két szó, és hogyan használjuk? Hát a közt azt jelenti, hogy több dolog, sok dolog közt elvegyülve, a között pedig azt jelenti, hogy két konkrét dolog között. Errefel nem csak, hogy fordítva használják őket rendszeresen, hanem még olyat is hallani, még a médiából is, nem csak az utcán, hogy többek között. Hát ilyen nincs, hogy többek között, többek közt olyan van. Egyébként nagy valószínűséggel azért keverik ilyen sűrűn nálunk ezt a két szót, mert a magyar nyelvben nagyon hasonlítanak egymásra, ugye egy betű, egy magánhangzó eltéréssel szinte ugyanaz. Nem úgy, mint például mondjuk az angolban, ahol a közt úgy hangzik, hogy among, és úgy írják, hogy among. A között pedig úgy hangzik, hogy between, és úgy írják, hogy between, dupla V-vel, két E-vel, úgyhogy náluk elég gyanús lenne, hogyha valaki összetéveszteni őket. Na de térjünk vissza a magyarhoz. Tehát, ilyen nincs, hogy két ember közt, meg sok ember között. Gondolom értitek, miről beszélek. Jó. A második. Az utoljára és a legutóbb. Amikor valaki ilyet mond, hogy például, hogy 5 órával ezelőtt, vagy 5 órája ettem utoljára, hát akkor mindjárt arra kell gondolnom, hogy biztosan öngyilkos akar lenni az illető, hiszen most jelentettek ki, hogy 5 órával korábban evett utoljára, így nagy valószínűséggel nem szándékozik soha többet tenni. Na kérem, hogyha nem akar öngyilkos lenni ez az illető, akkor 5 órával ezelőtt nem utoljára evett, hanem legutóbb. Gondolom érzitek, lényeges különbség van a kettő között. Mondom, a kettő között. A harmadik, a szokott. Hát szokott, mert valaki azt mondja, hogy szokok, szokott, szokik, mit tudom én, össze-vissza beszélnek. Tehát ennek a szónak csak múlt idejű, legalábbis annak tűnő alakja van. Ha rendszerességet közlünk vele, akkor is azt mondjuk, hogy például szoktam biciklizni, vagy szoktam kocsmázni, vagy mit tudom én. Oké. A negyedik, ez megint egy kedvenc nálam, a de viszont. Hát olyan nincs, hogy de viszont, ugyanis a de is, meg a viszont is ugyanazt jelenti. Soha nem használjuk egyszerre mind a kettőt, vagy de, vagy viszont. Mert ha egyszerre használjuk mindkettőt, akkor ugyanolyan hülyeséget beszélünk, mint amikor azt mondjuk, hogy bacon szalonna, vagy lime citron, vagy valami hasonló baromság. Jó, tehát ez a 4 alapvető nyelvi baki van, amire, hogyha odafigyeltek, akkor a jövőben akár nagy tömeg előtt is felszólalhatok, jó eséllyel meg fogjátok úszni, hogy kiröhögjenek. És akkor ugye a végére még érdekességként azért megemlítek 2 kifejezést, amit rendszeresen téves értelemben használnak. Az egyik, amikor valaki hatalmas könnyeket hullatva sír, akkor sokan azt mondják rá, hogy krokodil könnyeket hullat. Hát ez nagyon nem állja meg a helyét, ugyanis a krokodil nem rendelkezik könnycsatornákkal, ennél fogva könnyekkel sem, úgyhogy ha ilyet mond valaki, akkor az helyes értelmezésben annyit jelent, hogy
könnyek nélküli tettetett sírás produkál valaki, az, aki krokodilkönnyeket hullat, az nem hullat semmilyen könnyeket. A másik pedig, ha valaki slendrián módon takarít, mondjuk a lakásban csak a közlekedő útvonalakat takarítja, semmi mást, akkor van, hogy azt mondják rá, hogy na hát ez úgy takarít, mint ahogy ott takarít, ahol a papok táncolnak. Hát tudni kell, hogy ha úgy takarít, vagy ott takarít, ahol a papok táncolnak, akkor gyakorlatilag sehogy sem takarít, mivel a papok elvileg sehol nem táncolnak. Na jó, oké, tehát ezzel be is fejeztük. Szóval, ha arányaiban nézzük, akkor ez tényleg csak egy csipetnyi volt a nyelvhelyességi hibák halmazának, viszont tényleg a leggyakoribbak, és ha ezekre odafigyeltek, akkor valóban az lesz, hogy megoszthatjátok azt, hogy megmosolyogjanak, ha valami olyan körökben fogtok felszólalni valamilyen ügyben, dologban, ahol értenek ezekhez a dolgokhoz, ahol képben vannak ezekkel az apróságokkal. Hát őszintén remélem, hogy sokaknak segíthettem ezzel a kis monológgal. Köszönöm a figyelmet, szevasztok!